itt egy néhány gondolatot fölírtam itt magamnak. A napjaink működő mechanizmusa az talán úgy jellemezhető, hogy egy német nyelvű újságban olvastam egy konferencia szünetében, mely szerint az Ázsia Center vezetése eladja a kínaiaknak az Ázsiai Center menedzsmentjét. Nekem az lett volna a tiszteltes kérdésem akkor, hogy akkor az új menedzsment hány magyar jól képzett szakembert fog alkalmazni. Utána az a gondolatom támadt, hogy miért nem tanítjuk meg a diákjainknak az iskolában, hogy mi az érték, mi a munka, mi a munka értéke. Bocsásson meg a kérdést, mondja, legyen szíves, ha lehet. Az a helyzet, hogy én úgy emlékeztem, hogy itt beszélgetni is lehet, illetve hát elmondhatnám a véleményemet, és a kérdésem az, hogyha ennyire rám szóltak, mert nem akarom a többiek idejét rabolni, hogy látnak-e önök lehetőséget arra, hogy a jelenlegi oktatási rendszer lehetővé teszi, hogy visszaadja a fiataloknak azt a hitét, hogy akkor, hogyha megtanult valamit, lett legyen az akármelyik szakma, vagy akármelyik természettudományi, vagy egyéb tudományákban jelzett, vagy nemesített diploma, hogy abból meg tud élni Magyarországon, mert én úgy vettem észre, hogy a közösségek Magyarországon az iskolákban megszűntek, adhok jellegű társaságok vannak, nincs felelősségérzet, nincs az, hogy a statisztika alapján 31-néhány éves korban is még odahaza élnek a fiatalok a szülők szoknyája mellett. Úgyhogy én nekem az a tiszteletes kérdésem, hogy látnak-e arra lehetőséget, hogy azt a szemléletet, ami pillanatnyilag a mai fiatalokban van, hogy mindent megkapunk, és majd a papa meg a mama elintézi. Köszönöm az szépen. Hogyan működik? Értjük. Sajnálom, hogy nem tudom a gondolatémat kifejezni, mert attól tartottam, hogy ez egy olyan beszélgetés, értjük, arra lehetőség szerintem van. A kérdését, és ne haragudjon, nyilván mások is szeretnének kérdezni, megjegyzést tenni, és lenne még egy kör ráadásul, és belevágnak a kérdések, úgy érzem, a második körbe, mert hát azt érintik valóban, hogy természettörvény diktálta azt, hogy mindennek így kell alakulnia. Amit Zsuzsa mondott az első körben, az nagyon arra emlékeztetett engem, hogy hát történt valami korábban Nyugat-Európában, a nagyvilágban már, és ez késve megérkezett Magyarországra, és hát ennek a következményeit szenvedjük el. Na most én meg arra emlékszem, hogy 20 évvel, 21 évvel ezelőtt ugyanezeket a problémákat kisebb méretben persze észlelve akartunk egy rendszerváltozást, rendszerváltoztatást. Emlékszem azokra a szövegekre, amiket képviselőjelöltként 89-ben írtam, hogy meggyőzzem a választókerületben a választókat, hogy szervezkedjenek, hogy érdekképviseletet alakítsanak, hogy politizáljanak, mert hogy nagy a szegénység, a kilátástalanság, öregedik a társadalom, nagy az egyenlőtlenség, és ráadásul úgy érezzük, hogy mindezen csak akkor lehet változtatni, hogyha a politikai ügyekhez való hozzáférés jogát újraosztjuk. Tehát, hogy azért kell politikai szabadságot teremteni, mert ez szorosan összefügg ezeknek a problémáknak a megoldhatóságával. Hát arra készültünk, hogy egy viszonylag kiegyenlített társadalom szerkezetű, fölzárkózó Európához, fölzárkózó fejlődési pályára segítjük Magyarországot, jobb lesz az élet. És ha egyszer az emberek most azt mondják, hogy kétharmaduk legalább azt mondja, hogy ő neki rosszabb, ilyen-olyan okok folytán, akkor én most mondjam azt, hogy rosszul látod a világot? Hát ez a tapasztalatuk, ezt élték meg. Most az a kérdés, hogy második kör. Törvényszerű? Nem volt kiút, nem volt alternatíva, ki a felelős, hol rontottuk el, vagy pedig egyszerűen a globális gazdaságpolitikai változások következménye, és nincs kiút. És tényleg egy mondat, és elnézést kérek, mert mennem kell. Én nem azt mondtam, hogy semmit nem lehet csinálni, azt mondtam, hogy egy paradigmaváltás volt a világban, miközben nem csak Magyarországon, de Magyarországon különösen egy régi paradigmában gondolkodott mindenki, mintha az lenne csak a probléma, hogy a diktatúrából demokrácia, illetve
központosított gazdaságból piacgazdaság. Ezért nyitották ki, mint az őrültek a piacokat például. Én akkor is azt mondtam, meg lehet nézni a Népszabadságban néhány interjúmat, akkor is azt mondtam, hogy ezt kellett volna kihasználni arra, hogy ugrunk egyet előre, és egyenesen az új paradigmába megyünk. Tehát nem csak a magánosítás, meg nem tudom micsoda a fontos, leginkább az a fontos, hogy a lebomló ipari struktúrák helyét a 21. század, ha szabad így mondom, ökostruktúráit például csináljuk meg, amit nem kell akkor odaadni csak a külföldi nagytőkének. Meg kell mondanom, hogy egyetlen egy posztszovjet országnak sikerült ez az ugrás. Azt úgy hívják, hogy Észtország, amelyik a 1,5 millió emberében már akkor is teljesen integrálódott a skandináv területre. Tehát úgy értem, hogy speciál svéd televíziót néztek, és svédül beszélt majdnem mindenki. Ott kezdődött az egyik kutatásom, ahol nem építettek autópályát, egy fityinget sem az autópálya, tipikusan az ipari társadalom nagy beruházása. Ehelyett viszont, amikor ott voltam, még végig kellett zötyögni hihetetlen szarutakon, de az ipont már mindenütt ki volt. Mondom, semmi érdemük nincs 1,5 millió embert integrálni, az egy lopikula, de ezzel együtt, tehát akik a svéd kezdeményezésre és a svéd tőkével, amiből sokkal kevesebb kellett nekik, valóban átugrották ezt a történetet, azoknak sikerült. Na most az egy másik kérdés, hogy ma mit lehet csinálni, szerintem ugyanezt kell megcsinálni ma is, hogy nem csak mást kell csinálni, hanem másként is, de valószínűleg itt volt egy hiba, és most mindenkitől elnézést kell kérnem, ez a dupla feladatkör című történetnek a vége. Úgyhogy köszönjük szépen, hogy itt volt, és részt vett a beszélgetésben, és mi azért folytassuk még. Ti mit gondoltok ezzel a dilemmával kapcsolatban? Tudnilik, nem tudjuk a kiutat most sem elképzelni, ha visszanézve az elmúlt 20 évre nem próbáljuk meg fölfedezni, hogy hol tévesztettünk utat, hol mulasztottunk, hol volt jobb alternatívára, térésre lehetőség, és mit kellene most visszanézve fölismerni, honnan kellene erőforrást, szellemit legalább venni, ötletet, invenciót, hogy ebből a helyzetből mégiscsak. Bár te, Ferenc, ugye azt mondod, hogy lehetetlen itt. Kizárt, hogy növekedés legyen, hogy nincsenek sem humán, sem társadalmi erőforrásai a magyar társadalomnak. Hogy ez fenntarthatatlan társadalom, de mégis. Igen, én erről annyit szeretnék mondani, hogy tulajdonképpen itt egy olyan paradigma keretei között zajlott le Magyarországon a rendszerváltozás, amely elejétől végéig teljesen félreértett és elhibázott volt. Ennek a lényege a következő. A magyar politikai osztály azt gondolta 90 körül, hogyha Magyarországon egy olyan változás zajlik le, amelyben a hazai tulajdon privatizációja, a dereguláció és a liberalizáció, a nemzetközi globális tőke előírásainak, elvárásainak és igényeinek megfelelően alakul, akkor itt kialakul egy globális karakterű magyar gazdaság nagyon rövid idő alatt, és ez a globális gazdaság szinte automatikusan biztosítja Magyarország bekapcsolódását a nálunk fejlettebb országok rendszerébe, és elindít egy felzárkózó modernizációt. Tehát itt tulajdonképpen szerintem az a nagy félreértés és tévedés volt, hogy egy szervetlen társadalmi átalakulás keretei között, amelyben tehát nem a hazai gazdaságnak az állapotából, fejleszthetőségéből, egyebekből indultunk ki, hanem abból a hiedelemből vagy föltételezésből, hogy a globalizációnak egy gyors és modern értékű beengedése és megvalósítása Magyarországon az egyúttal egy automatikus emelkedést generál, hogy tehát ez igazából egy elhibázott elképzelés volt. Lehetett volna más megoldást is találni, nevezetesen egy szerves társadalmi-gazdasági átalakulást, amelynek keretei között a Magyarországon meglévő
Igaz, hogy nem nagy kapacitású erőforrásoknak a megőrzése és továbbfejlesztése zajlik egy szerves fejlődés keretei között, ahol nem zúzzuk tönkre a hazai gazdaságot a maga teljességében, hanem annak a tovább építhető és a piacgazdasága bekapcsolható elemeit megőrizzük, ahol tehát nem tekintjük a köztulajdont eleve károsnak, vagy pedig fönntarthatatlannak, hanem egy olyan modernizációs stratégiát próbálunk meg érvényesíteni, amely a magyar társadalom és gazdaság reális állapotát és lehetőségeit, és a globális folyamatoknak a haszonélvezetét egyaránt kalkulálja. Ez nem történt meg. Tehát itt gyakorlatilag ebben az egész folyamatban rövidre fogva a nemzeti érdek nem érvényesült. Tehát az ország érdek nem érvényesült. Az ország érdek föl lett adva. És olyan modernizáció, ahol az ország érdekről lemondanak, olyan nem létezik. És ez a legnagyobb tanulság tehát az, hogy az egy tévedés, hogy valamilyen nemzetközi folyamathoz alkalmazkodunk. Itt is elhangzott, hogy ugye az iparosodásnak egy új szakasza kövel, és akkor át kell menni ilyenen. A fenét, nem erről van szó. Ha ezek a folyamatok dominálnak, tehát a külső hatások és külső folyamatok meghatározó szerepe és dominanciája érvényesül, akkor ebből semmi más nem jöhet ki, mint egy kiszolgáltatott, alávetett magyar társadalom. Semmi más nem jöhet ki. Ez szerintem a fő tanulság. Adom tovább. Én is azt gondolom, hogy az egyik legnagyobb probléma az volt, hogy azokat a kihívásokat, amelyek a rendszerváltáshoz vezettek, azokat igazán nem definiálták megfelelően a politikai elitek. Tehát ők úgy gondolták, ahogy a Zsuzsa is mondta, hogy demokráciába való átmenet egy diktatúrából, meg a állami tulajdon szétosztása, és akkor minden legyen magántulajdon. Most ugye ennek egyik nagyon fontos eleme, hogy nem volt kapitalizmus kép. Tehát valami zavaros piacgazdaságról beszéltek, de hogy az mi lenne az a kapitalizmus, arról senkinek nem volt képe, ugyanis hát abból indultak ki, hogy ezt a történetfilozófiai megközelítést, ahol a feudalizmus után jön a kapitalizmus, és akkor ma is kapitalizmus van. Most ugye a probléma az, hogy a kapitalizmusnak legalább ismerjük 4 társadalmi és gazdaságszerveződési formáját. Szabadpiac, az államkapitalizmus, jóléti kapitalizmus, globál kapitalizmus. No, most melyiket? Ha ezek különfélék, akkor viszont ugye előjön az a probléma, hogy választhat-e a magyar politikai elit, hogy ő melyiket akarja. Na most választás nincsen, mert éppen a kihívásokat a globál kapitalizmus hozta meg. Tehát ő nem választhatott, hogy ő majd szeretne itt nem tudom milyen kapitalizmust építeni, mert erre nem volt esélye. Most a másik probléma, hogy a kapitalizmusnak sokféle formája van. A Japántól, a itt is emlegetett svéd modellen keresztül, a angol szász modellig, na most melyiket? Erre se adott senki semmiféle választ. És akkor itt találkozunk azzal a problémával, amit Gazdag Ferenc említett, hogy mi a kapitalizmus? Hát az a piacok feletti uralom. Na most az a vicces helyzet állt elő, hogy míg Magyarországon a gulyás kommunizmusnak voltak piacai, mert arra épült rá, addig az új kapitalista rendszer ezeket a piacokat egyszerűen odaadta a versenytársaknak, sőt, a magyar belső piacot is egyszerűen átadta. És jön az a probléma, amit Gazsó Ferenc említett még, hogy itt teljességgel meg akarták tagadni, hogy az előző rendszerben volt egy modernizáció, és ennek milyen eredményei voltak.
érdekes módon ez a kínaiaknak eszébe nem jutott, hogy ők a saját múltjukat megtagadják. Ugye ennek a következménye az, hogy abból a rendszerbe kialakított és a globál kapitalizmussal adekvát, versenyképes formákat, hálózatokat nem vették át, hanem egyszerűen szétosztották, földarabolták, tehát egy osztogatás, fosztogatás történt. És hát ugye ez egy alapvető kérdés volt akkor is és ma is, hogy lehet egy olyan világban versenyképes egy ország, amelyet 3-400 multinacionális cég ural, mármint a piacokat, és Magyarországon pedig olyan privatizáció zajlik, hogy 1 millió forintos alaptőkével KFT-k, meg BT-k, meg vállalkozói igazolvánnyal lehet-e versenyképes valaki? Hát ez egy nonsens. Tehát az, ahogy ezt definiálták az egész dolgot, ugye jelen pillanatban is ugyaneznek a hátulütőjét éljük még át, hogy mindenki visszamenőleg Mohácsig igazságot akar tenni itt az elmúlt nem tudom hány száz évben, miközben a problémát nem definiálják mai napig sem. Köszönöm. Igen, hát az a kérdés viszont akkor, hogy globál kapitalizmus hozta a kihívást, mondod, de hát mégiscsak mi válaszoltunk rá itt 10 millióan. Ennek a értelmiségi elitje, ennek az országnak, ennek a politikai elitje, ennek a társadalma viselte el úgy, ahogy azt, ami történik, és van különbség a jelek szerint, érzékletes különbség a között, hogy a régióhoz tartozó országok hogyan válaszoltak erre. Na most miért adtunk mi ilyen, úgy tűnik most legalább 21 év után visszanézve talán a régióban az egyik legrosszabb választ, mikor joggal állítottuk magunkról a 80-as évek végén, hogy hát élenjárók vagyunk, hát egy csomó olyan készséget halmoztunk föl, ez a felemás polgárosodás például, ugye? Amit itt majd nekünk könnyebb lesz konvertálni, mint azoknak, akik hozzá se szagoltak még a piaci viszonyokhoz a szomszédos diktatúrákban. Vagy mi hiányzott ez a társadalom? Akkor invenció nélküli volt, akkor fáradt volt, öreg volt. Miért nem tudott életképesebb válaszokat adni? Ha ezt nem tudjuk visszamenőleg, akkor honnan fogjuk tudni azt, hogy most mit kell tenni annak érdekében, hogy életképesebb válaszokat adjunk a kihívásokra? Én azt gondolom, hogy ezt ebben a formában nem nagyon lehet megválaszolni, ahogy te most István előadtad, hogy miért nem tudtunk másmilyen választ adni. Ennek az az oka és a háttere, hogy Magyarországon a domináns politikai és érdekcsoportok egy olyan társadalmi átalakulást és egyúttal modernizációt képzeltek el, amelyben alternatíva nélkülinek látták az egész folyamatot. Úgy gondolták, hogy nincsen más lehetőség és válasz egy gazdasági társadalmi átalakulásra és modernizációra, mint az, amit a globális tőkeuralom ajánlott számunkra a washingtoni nyilatkozat keretei között, és ennek a befogadása és lehető legnagyobb mérvű realizálása az egyedüli, helyes és lehetséges út. Na most ennek nem jelent meg a kritikája. Megjelent későn a 90-es évek második felében a kritikája Magyarországon is, de a 90-es évek első felében nem, és ezért egy hosszú ideig elfogadta minden elitcsoport, meg az értelmiség is ezt az alternatíva nélküliséget. Hogy tehát igazából a külső elvárások és igények, amelyeket a globál kapitalizmus nemzetközi szervezetei fogalmaztak meg, és állandóan képviseltek Magyarországon, ezt egyrészt a politikai pártok egy része teljes egészében fölkarolta, magáévá tette, és egyedül lehetséges programként állított elő, az SZDSZ-re gondolok elsősorban. Másfelől pedig, hát ne kerteljünk, nem volt olyan politikai erőcsoport, amelyik valamifajta kritikai attitűddel közelítette volna meg például
a globális tőkének a Magyarországra vonatkozó elképzeléseit. Ilyesmit nem lehetett olvasni egyáltalán sehol sem, nem jelent meg sehol sem. Amikor például a 90-es évek elején azt csinálták, hogy a mezőgazdasági feldolgozóipar egészét egyik napról a másikra kiárusították, akkor a mezőgazdaságban foglalkoztatottak egy része körében megjelent ugye ennek egy erőteljes kritikája és az ellenállás is. A politikai osztály azonban ezt lesöpörte az asztalról. Eladta a mezőgazdasági feldolgozóipar egészét, mégpedig nem úgy adta el, hogy azt majd tovább működteti egy nagy tőkeerővel rendelkező valamilyen nemzetközi csoport, hanem úgy adta el, hogy ezt a fajta termelést megszüntették az országban. Ez csak egy példa. De ezt hosszan lehetne sorolni, mert tulajdonképpen itt céllá vált az, hogy a hazai gazdaság piacképes elemeit a lehető legnagyobb mértékben és a lehető leggyorsabban a globális tőke tulajdonába kell adni. Ez egy ugrópont. Itt eszköztelenítése folyt a magyar társadalomnak, az erőforrások kiárusítása, eltékozolása, és ennek nem igaz, hogy nem jelent meg a kritikája. Megjelenik a kritikája a 90-es évek második felétől, de ezt a kritikát, mint retrográd kritikát, mint tulajdonképpen modernizáció ellenes föllépést apostrofálják, és nem alakul ki Magyarországon az a befolyásképes társadalmi csoport, vagy politikai csoport, amely ezzel a felfogással képes lett volna szembeállítani egy másikat. Tehát az alternatíva állító képesség nem jelenik meg. Mindez egy késéssel jön elő, csak most a legutóbbi, de még most se nagyon, mert például most is egy olyan ábrázolása zajlik sokszor a dolgoknak, hogy hát itten egy változás az megint csak azzal függhet elsősorban egybe, vagy össze, hogy hát még jobban alkalmazkodunk ezekhez a külső igényekhez, meg körülményekhez, hiszen például most a jelenlegi Orbán kormányt érő kritikák egy jelentős része is arra vonatkozik, hogy Orbán legalább valamennyire szembehelyezkedik ugye azzal, hogy Magyarországnak a gazdaság és társadalom politikáját közvetlenül a nemzetközi globális tőke szervezetei meg intézményei határozzák meg, ahogy ez eddig mindig történt. Na most ennek az elítélése zajlik, és a kárörvendezés azon, hogy akkor ezt megtorolják. Tehát, hogy olyan nyomásgyakorló potenciálra rendelkezik természetesen a nemzetközi globális tőke, hogy képes visszavágni az ilyenfajta kihágásokért. Tehát még mindig nincs meg az áttörésszerű változás, nincs meg az a fölismerés, hogy Magyarországot soha se lehet ebből a gödörből kivinni akkor, hogyha a külső erőforrásokra akarjuk a felemelkedést építeni, kizárólag, vagy elsősorban. Ebből nem lesz akkor semmi. Ez csak Magyarországot egy tulajdonképpen kvázi gyarmati országként fogja megtartani, ahonnan semmi más nem történik, mint az erőforrások folyamatos kiszivattyúzása, kivonása. Ugye ez, látjuk, hogy ez körülbelül 4-5 ezer milliárd forint évente jelenleg. És hogyha ilyen erőforrás kivonás van, akkor mi történhet egy országban? Semmire nem marad pénz. És lehet beszélni mindenféle programokról, meg fölzárkózásról. Gyakorlatilag nem tudjuk megteremteni a föltételeit annak, hogy Magyarország a saját keretei között, egy nemzeti program megvalósításának keretei között elkezdjen valami fajta olyan felzárkózást, meg gazdasági építkezést, amelynek van perspektívája. Adom tovább, csak mintha azt mondtátok volna több körben, hogy hát magyar, egy ország egyedül kiszakadva ebből a erőtérből, amely meghatározza mozgás lehetőségeit, lehetetlen. Engedd meg, Laci, egy perc. Itt a következő a helyzet, hogy az a globalizációs társadalmi meg gazdasági paradigma, amiről itten beszélgetünk,
az maga is válságba jutott, és fenntarthatatlanná vált. Ennek a paradigmának ugyanis az a lényege, hogy szakít a kapitalista társadalom működésének egy korábbi társadalmi modelljével, amely azért volt virulens és sikeres, mert két alapvető elvet sikerült összehangolni. Melyik volt ez a két elv? A gazdaság dinamizálásának, jövedelemtermelő képességének elve, a társadalmi jólétigény kielégítésének elvével. Ez egy összekapcsolt valami volt a 60-as éveket követően, és így alakult ki a jóléti kapitalizmus. Na mostan ezt a 70-es évektől fölbontják, és elkülönítik ezt a két elvet. Tehát a profit maximáló törekvés most már úgy érvényesül, hogy a társadalmi jólétigény rovására megy az egész. Vagyis kezdik felszámolni a társadalmi életminőség javításának korábbi intézményes föltételeit és kereteit, piacosítanak mindent, és azt próbálják elhitetni az emberekkel, hogy a társadalmi jólétnek meg fogyasztásnak az a szintje, amit korábban elértek, az fönntarthatatlan, mert a gazdaság különben nem tudja a versenyképesség kritériumot teljesíteni. Ebből nyilvánvalóan semmi nem igaz, ezt azért tehették meg, meg megváltozott a világhelyzet, összeomlott az államszocializmus rendszere, nem volt szükség arra a szociális versenyre, amit korábban a két világrendszer versenyének szerves részeként érvényesítettek. Itt tehát volt egy paradigmaváltás, és azt gondolták, hogy ezt a paradigmát hosszú időn át fönn lehet tartani. Vagyis lehet működtetni a társadalmat úgy is, hogy majdnem csak kizárólag a profit maximáló érdekeket érvényesítik, a társadalmi jólétigény rovására is. Igen, hogy ezt lehet csinálni, mert a társadalmi tűrőképességet fönn lehet tartani, és ha nem is szeretik ezt a társadalmat annyira az emberek, mint mondjuk a korábbi hát, középosztályosodást eredményező jóléti kapitalizmust, de eltűrik. És az a fontos, hogy eltűrjék. Ezért változtatták meg a legitimációs elméletet is, nevezetesen, hogy nem elfogadni kell egy társadalmat, hanem az apatikus tűrőképességre kell a társadalmi működést fölépíteni. Na mostan itten, én azt gondolom, István, hogy tehát itt nem csak Magyarország áll változási szükséglet előtt, hanem az egész globál kapitalizmus. Az a működésmód, amely 2008-ban kipukkadt, és amely először pénzügyi válságot, azután költségvetési válságot, azután pedig szociális válságot, sőt társadalmi válságot eredményezett, ez nem állítható helyre, nem folytatható változatlanul tovább, tehát változásra van szükség. Magyarországnak akkor van esélye a saját problémáinak a megoldására, ha képes lesz ebbe a kialakuló, de egyelőre még át nem látható nagy társadalmi változásba bekapcsolódni, és ebben helyes és célra vezető stratégiát és programot alakít ki és realizál. Én visszatérnék az eredeti kérdésnek bizonyos részeihez. Én úgy gondolom, hogy azok az országok voltak a volt szocialista országok közül sikeresek az átmenetnél, ahol korábban is volt középosztály, illetve volt polgárság. Ez nagyjából a szlovének és a csehek vonatkozásában mondható el, és ott meg is jelenik egyből az a nagyon fontos nemzeti érdek, hogy ami az országon belül van, azt azért ekótja vetjéljük el. Na most Magyarország, amint említettem, ez a neoliberális fölfogás, ez tulajdonképpen egy ilyen elképesztő jövőképet vázolt föl, amelyik arról szólna, hogy a piac majd mindent megold. Na most nyilvánvalóan, hogy erről egyáltalán szó nem volt. A
Említettem azt az összefüggést is, hogy a kínaiaknak eszébe nem jutott az, hogy a előző kommunista rendszernek a modernizációs sikereit föladják, és hát ugye az ő számukra azért valamit ez mutat, mert hát az államszocializmusból azért van átmenet az államkapitalizmus irányába is. Na most a történeti összefüggésekben pedig én azt jelezném, hogy Magyarországon történetileg is folyamatosan az alapproblémák, amelyek ma vannak, ugyanígy föntálltak. Ezt egy Leopold Lajos nevű úr úgy fejezte ki a monarchia, osztrák-magyar monarchia idején, tehát 17-ben írt anyagába, hogy színlelt kapitalizmus van Magyarországon. Egy János I. Ferenc nevű úr 68-69-ben azt írta, hogy kvázi fejlett szocialista ipar van, és ugye most Gazsó Ferenc említette, hogy egy félperifériás új kapitalizmus. Most ami mögötte van probléma halmaz, az körülbelül úgy definiálható, hogy a tőkehiány az folyamatos, tehát ez egy évszázados probléma, ugyanígy probléma a technológiai lemaradás, ugyanígy probléma a nemzeti függőség. Tehát Leopold Lajos ebbe a cikkébe, amelyik a színlelt kapitalizmusról szól, nagyon pontosan leírja, hogy Magyarországról kívülről hozták a kapitalizmust, és ez osztrák és német tőkén alapul, és itt függés van. A Jánosi Ferenc leírja, hogy Szovjetunióból hozták a szocialista modellt, és bizony függés van. És ugye jelen pillanatban is az új kapitalista modellt azt úgy alakították ki, hogy a magyar erőforrásokat, illetve meglévő ipari létesítményeket, amelyek egyébként szerveződhettek volna globál kapitalista módon, azokat elkótyavetyélték, és a mai napig is egy függőségi állapot van. Most, ha egy ország egy évszázadon keresztül egy ilyen dolgot nem tud meghaladni, akkor ott a politikai osztálynak óriási a felelőssége, mert ugye nem az a kérdés, hogy tudunk-e függetlenek lenni, hanem hogy ezt az évszázados függőséget hogy lehet úgy kezelni, hogy az országnak ez valamilyen módon hasznot is hozzon. Ebből kilépni nem lehet, tehát amit te az előbbiekben említettél, az egy teljesen evidens dolog. Itt a kérdés az, hogy ezzel tudnak-e valamit kezdeni. És még egy, ezt a Hegedűs Zsuzsa említette, hogy hát itt egy nagyon jelentős átstruktúrálódási folyamat zajlik Magyarországon. Na most, amiket én mondtam a fiatalok kapcsán, munkanélküliség, pénztelenség, elszegényedés, a depresszió problémája, ez a rendszerváltás óta, tehát ez 95-ös, 94-es vizsgálatok már kimutatták, ez két évtizedes trend. Na most évtizedes trendeket alkalmi 4 évenkénti olyan programokkal, amelyek ráadásul egymást is lerombolják, tehát a szocialista programot a Fidesz programot a szocialisták, na most ezeket nem lehet kezelni. Tehát itt én úgy gondolom, hogy Magyarországon, ahogy Gazsó Ferenc is említette, egy hosszú távú nemzeti programot össze kell állítani, amelyet minden párt köteles betartani. Nem azért, mert hogy a rosszat tesz, vagy nem tesz rosszat, hanem azért, mert Magyarországnak ez lenne az legelemibb érdeke. Ugyanis itt Magyarországon, ugye beszélgettünk, hogy ország, nem ország, 10 millió magyar él. Az, ami itt valami, kinek valami hasznot hozott, az szerintem az egyharmadot sem éri el. Na most egy olyan országot építeni, ahol az egyharmadnak se tudnak igazából semmit nyújtani, az összes többi pedig hát marginalizált helyzetben van, én azt gondolom, hogy ez nem lehet egy elfogadható társadalmi cél. Köszönöm. Jól értem én azt, hogy ti itt tulajdonképpen amellett érveltek, hogy ezt meg kellene fogni fölülről, ezt az országot erősen valakinek.
Hát amikor te arról beszélsz, hogy Kína az nem dobta el, ami mögötte volt, hát abban ott van, hogy ott nem volt egy politikai elitváltás. Ott most ugye a kommunista generáció viszi tovább, alkalmazkodik, de ugyanúgy fogja marokra, és szépen adagolva engedi a szabadságot. Hogy lehet most létrehozni azt a nemzeti konszenzust egy új világban, egy olyan szituációban, amikor sokkal nagyobb a megosztottság a politikai elit csoportjai között, mint akár csak az első évtizedben volt. Tehát nem, hogy afelé mentünk volna az elmúlt 20 évben, hogy fogékonyság nő ez iránt a gondolat iránt, hanem hát gyakorlatilag azzal most például, hogy a alaptörvényt, az egész játékteret meghatározó keretet egy politikai erő fogadja el, a másik meg úgy érzi, hogy ki van semmizve, hogy a közös játéktér alakításába se vették partnerként számításba. Közelebb jutottunk ehhez az ideális állapothoz, hogy a politikai elitek egy nemzetérdekű programba meg tudjanak egyezni. Tehát akkor mi a erőforrás? Hol van az az invenció? Ki fog itt a jó irányba mozdítani? Ez lett volna az utolsó kör egyébként, hogy mi a teendő? Kinek mi a teendő? Értelmiségének, politikusoknak, civil polgároknak, és ez az utolsó kör. Én azt gondolom, hogy a magyar politikai osztály két évtized alatt teljesen egyértelműen bizonyította az alkalmatlanságát az ország irányítására. Nem nagyon várok tőlük mást a következőkben sem. Tehát a magyar pártokrácia nem érett meg arra, hogy egy ilyen nagyon nehéz helyzetben lévő ország problémáinak a megoldásában egy a partikularitáson fölülemelkedő, tehát a nemzeti vagy ország érdekben gondolkodó magatartást, politizálási stílust, együttműködést, konszenzus teremtési készséget produkáljon, és ezáltal magát a pártközpontú hatalmi, uralmi rendszert alkalmassá tegye azoknak az alapfeladatoknak az ellátására, amely nélkül viszont, tisztán valamilyen alulról jövő kezdeményezés keretei között, ezeknek a problémáknak a megoldására nincsen remény. Ezért tehát itten mindenek előtt egy elitcserére lenne szükség ebben az országban, egy elitcserére. Annak az elitnek az elzavarására magyarul, amely az elmúlt két évtizedben már bizonyította az alkalmatlanságát, és akkor, hát ha lenne nyomásgyakorló erő az aluljól jövő társadalomban, akkor kikényszeríteni ezt az elitcserét. Egyelőre a dolog csak odáig jutott el, hogy az a stabilnak látszó pártrendszer, amely itt két évtizedig működött, ugye, az összeomlott. És ennek a következményeként kialakult egy tulajdonképpen egy domináns pártra épülő, nagyon torz és csonka pártrendszer, amely még kevésbé alkalmas azoknak a problémáknak a kezelésére és megoldására, amelyre egyébként korábban sem volt alkalmas. Tehát István, az a helyzet szerintem, hogy ez Bibó elég világosan leírta, hogy egy országban két dolog lett. Mindig vannak, akik a hatalmi pozíciók megragadására törnek, és hajlandók ugye a kormányzati hatalmat, meg a társadalom irányítást kézbe venni és csinálni. Csak két dolog lehetséges, hogy vannak olyan történeti szituációk, amikor az elit alkalmas arra, hogy az ország irányításával összefüggő feladatokat az ország érdeknek megfelelően ellássa, és eltelhetnek hosszú idő eltelhet, amikor sajnos uralkodó csoport van, de az ország irányítására alkalmas elit nincsen. Na most én azt gondolom, ebben a pillanatban, ebben a szituációban vagyunk, és ez csak akkor fog megváltozni, amikor végképp elfogy a társadalmi tűrőképesség, és ezt a játékot tovább már nem lehet űzni, amit mostan a politikai osztály játszik. Az elképesztő, amit játszanak.
Tehát tulajdonképpen az egymás delegitimálása, lejáratása az egyedüli központi célja az egész dolognak. A lejáratás, befeketítés, a teljesen destruktív típusú szembenállás, ugye? Tehát amit az egyik mond, vagy tesz, vagy próbál tenni, ezt a másik lerombolja, eszközteleníti, a társadalmi támogatottságot igyekszik minimalizálni körülötte, ebből így nem jön ki semmi. Hát ezért vagyunk tulajdonképpen torkig a pártokkal, az egész társadalom. Meg kell nézni a közvéleménykutatásokat, meg az egyéb kutatásokat. Semmi nincs annyira elértéktelve Magyarországon, mint a pártrendszer, a parlament, a kormányzati tevékenység. Tehát az úgynevezett demokratikus, hatalmi, uralmi működésnek az intézményrendszere. Miért vált ez ilyenné? Miért váltotta ki a társadalomnak ilyen fajta majdnem egyértelmű, hát negatív megítélését, meg szembenállását? Tehát ez el kellene gondolkodni. Attól még, hogy több pártrendszerre váltanak át egy egypártrendszerű dolgot, semmi nem változik. Az egyáltalán nem biztos, hogy egy több párt rendszerű hatalmi, uralmi működésmód eredményesebb egy ország emelése szempontjából, mint egy párti. Erre nincsen semmilyen garancia. Aki azt gondolja, hogy a több párt rendszer önmagában garancia bármire is, az óriási mértékben téved. Egyébként a világban van tapasztalat arra, hogy ez tényleg nem így működik. Na most, hogyha ez így van, akkor igazából azon kellene dolgozni, meg arra kellene törekedni, hogy ezt az elitdemokráciát, amit Magyarországon kialakult, mert ez egy elituralom, ami itt van, mégpedig egy olyan elituralom, ahol az állampolgári részvételnek egyetlen intézményes lehetősége van, 4 évenként eldöntheti, hogy a hatalomra törekvő pártok közül melyik kerül ugye kormányzati pozícióba. De ezen kívül nincs módja befolyásolni az egész folyamatot, és ezért nem is érzi magáinak a társadalom. Na most, hogyha így működik valami, akkor ki vagyunk szolgáltatva a politikai osztálynak azért, mert csak a politikai osztályon múlik, hogy mi történik a társadalom. Nem ám azon, hogy alul mi történik, hogy mit mondanak ugye Miskolcon, vagy mit tudom én hol, amiről itt hallottuk a Hegedű Zsuzsának az előadását, az teljesen huszadrendű. Az huszadrendű. Annak van jelentősége egy lokalitás keretei között, de nincs jelentősége az országstratégia meghatározása és érvényesítése szempontjából. Ezt a két szintet egymással nem lehet fölcserélni, és nem lehet megkerülni a globális szintnek, tehát a lényegében a meghatározó jellegű szintnek a működését, és azzal ugye a dolgot elmismer, hát az állampolgárt miért nem kezdeményez, miért nem csinál ilyen-olyan mozgalmakat, meg ez, meg az, meg a... Persze, hogy nem csinál. Hát hogy csinálhatna? Tulajdonképpen nincs is semmilyen eszköze arra, hogy öntevékeny legyen. Mert a dologhoz az is hozzátartozik, hogy egy olyan társadalomban élünk, ahol a politikai osztály eszközteleníti a civil szférát. Hát ezt csinálja 20 esztendeje. Hát akkor térjünk észhez. És nem kellene fönntartani, tulajdonképpen ezek ideológiai mítoszok, amiről itt szó van, hogy tehát egy többpárti rendszer, amelyben a pártok a hatalomért versengenek, az eleve kitermel valami fajta olyan társadalmi programot, célrendszert, meg racionalitást, társadalom irányítás racionalitást, amely biztosíték arra, hogy az országnak a különböző problémái kezelhetők, esetleg többé-kevésbé megoldhatók legyenek. Ilyen biztosíték nincs. Nem létezik ilyen biztosíték. Még Lacinak egy körre adjuk oda. Köszönöm szépen. Én is úgy gondolom, hogy a rendszerváltó elit igazából felmorzsolódott. A elmúlt időszakban végül is azt a feladatot, amit egyébként a kezdettől nagyon rosszul definiált,
és mint rendszerváltást próbálta lebonyolítani, azt tulajdonképpen a válságba vitte ezt az egész játszmát. Egyetértek Gazsó Ferenccel abba, hogy a több pártrendszer önmagában semmit nem mond a demokráciáról. Te említetted az előbbiekben Kína kapcsán, hogy hát ott ugye a demokráciának nincsenek meg a dolgai, tehát nem engedi a kormány. Na most én kérdezem, hogy Magyarországon milyen demokrácia van. Ugyanis vegyük tudomásul, hogy gazdaság és társadalom nélkül nincs demokrácia. Demokrácia nem önmagában van, ugyanis ha ezek a problémák, amiről beszéltünk, igazak, és két évtizede Magyarországon a munkanélküliség, az elszegényedés, az egyéb dolgok, a mérvadó trendek, akkor tulajdonképpen azok a hátrányos helyzetű térségben élők milyen demokratikus jogokkal rendelkeznek. Még a kodifikált jogaikat se tudják megjeleníteni. Tehát, hogy itt egyszerűen szó sincs arról, hogy Magyarországon demokrácia lenne, hiszen gazdaság és társadalom nélküli nincs. Na most visszatérve arra a kérdésre, hogy mit lehet tenni, meg milyen lehetőségek vannak, az egyik nagyon fontos dolog véleményem szerint az állam szerepének egy teljesen új felülvizsgálata. Tehát az, amit csináltak majd 20 éven keresztül, ez az államtalanítás, az egy dologra volt jó, hogy a nemzeti vagyont el lehetett vinni. Ez kimondottan ezt a célt szolgálta. Ha lett volna ennek kontrollja, akkor biztos, hogy ez nem történik így meg. Na most az államnak igenis nagy szerepe van az érdekek bizonyos típusú megjelenítésébe és a piacépítésbe. Ugyanis vegyük tudomásul, hogy állítólag kapitalizmust építünk 20 éve, de nincsenek piacaink. Ha nincsenek piacaink, akkor nem építünk kapitalizmust se, akkor jó Isten tudja, hogy mit építenek a fiúk vagy lányok itt. Tehát én azt gondolom, hogy komolyan kellene venni a piac építést, ugyanis, mint Gazsó Ferenc állította, hogy a több pártrendszer az önmagában semmiféle garanciát nem ad a demokráciára, ez lezajlott a úgynevezett magánosításnál, vagy privatizációnál, vagy a magántulajdonba adásban. Mindenki azt hirdette és gondolta, hogy ha minden magántulajdonban van, az kapitalizmus. Hát ez egy nagy tévedés. Attól, hogy minden magántulajdonban adnak, attól még nem lesz kapitalizmus valami. A Római Birodalomban és más helyeken is rengeteg dolog volt magántulajdonban, mégse nevezték kapitalizmusnak. Tehát itt a fogalmakkal való olyan játék zajlott az elmúlt időszakban, amit én is azt gondolom, hogy érdemes felülvizsgálni. Két dolgot még mondanék, amit érdemes megfontolni, éppen a Gazsó Ferenc által említett párt összefüggésben. Az egyik, hogy a pártok nem csak a politikát tekintik zsákmánynak, hanem a magyar szakbürokráciát is 4 évenként vagy 8 évenként lefejezik. Magyarul Magyarországon nincs ma már bibói vagy akármilyen értelemben szakbürokrácia, mert ezt a pártok zsákmányként odaadják a saját klientúrájuknak. Na most ez azt jelenti tehát, hogy még az a kontroll is, amelyiket a szakszerűségében megjeleníthetett, ez a bürokrácia azt tulajdonképpen lefejezték. És még egy, hogy én úgy gondolom, hogy Magyarországon, ha valamilyen kapitalizmusról beszélünk, akkor valószínű, hogy egy ilyen klientúra kapitalizmusról beszélünk, hiszen a pártoknak jelentős része azért száll a harcba a hatalomért, mert a klientúráknak szükségük van azokra a megrendelésekre, amelyeket ők a hatalomba érkezése után biztosítani tudnak. Ugye most derült ki, bár 2006-ban már nyilvánvalóvá vált a szocik részére, hogy nincs igazából mit osztogatni, most derül ki a Fidesznél is, hogy nincs mit osztogatni. És innentől kezdve az a probléma, amiről beszéltünk, az eszkalálódni fog, mert valószínű, hogy ezek a klientúrák ki fognak hátrálni a pártok mögül. Köszönöm szépen. Köszönöm szépen. Tisztelt Hölgyeim és Uraim!
fél elmúlt félre terveztük a végét. Van-e valakiben kérdés, amit feltétlen föl akar tenni? Igen, Erzsébet. Nagyon röviden. Köszönöm szépen. Igazából nem csak kérdés, hanem egy megjegyzés is lenne. Itt a végén jutottunk el a kiútnak a kereséséhez, és elég sokszor elhangzott itt a globális kapitalizmusnak a kritikája. Én azt gondolom, hogy az egyik legfontosabb kérdés az lenne, hogy most már tényleg megfelelő módon elemezni kellene azt, hogy a globális kapitalizmus milyen károkozást okozott, nem csak a társadalom szöveteiben, hanem a másik fel az, hogy milyen intézményrendszer, amivel a globális kapitalizmus élt, hogy ezeket a mechanizmusokat biztosított. Tehát most például csak a média, ugye az elmúlt 20 évben azért nagyon komoly agymosás történt a magyar társadalomban, hogy a verseny, ami kiszorította ugye a társadalmi szolidaritást, és lehetne sorolni. Viszont amire nagyon szeretnék utalni, hogy ma elhangzottak itt a társadalom szétszakadása, és az a remény, hogy majd a gazdaság élénkítése megoldja a problémát. Én nagyon szeretném behozni ide az ökológiai problémákat, mert hogyha nem hozzuk be az ökológiai problémákat, akkor biztos, hogy megoldást nem fogunk találni. Én szeretném azt még hozzátenni, amit Hegedű Zsuzsa mondott, itt nem csak az elkövetkezendő 20 évben nem lesz gazdasági növekedés, hanem a későbbiekben sem. Be kell látni azt, hogy a gazdasági növekedésnek a forrásai elfogytak. Tehát az, ami a prosperitás biztosította, például a fosszilis energia, az olajbehozatal a mezőgazdaságba tette lehetővé a népesség így módon történő növekedését, de hát itt más problémák is vannak, a víz, a klímaváltozás, az ökoszisztéma szolgáltatások rombolása, leromlása, tehát mindez nem fogja lehetővé tenni a gazdasági növekedésnek a prosperitását, és innen el fogunk jutni ahhoz a kérdéshez, hogy elosztás kérdések, amivel általában nem nagyon beszélünk. Na most a Zsuzsa említette a helyi gazdaságnak a szerepét, de ha a profit szivatjuk ugyanígy működnek, és a globális kapitalizmusnak az egyéb intézményei ugyanígy fennmaradnak, akkor hogyan biztosítható, hogy egy országon belül meglévő erőforrások még megmaradjanak? Tehát a kiút, hogyha figyelembe vesszük az ökológiai problémákat és az egyéb problémákat, és integráltan keressük a választ. Mi? Volt még egy kérdés, és akkor egy utolsó körben próbáljatok válaszolni, ha van valamilyen ötletetek a válaszra. Urbán Iván, jövőkutató. Körülbelül 83 óta hallom, olvasom a előadóknak a tanulmányait és a válaszait a kiútkeresés címszalat. Ez alatt összeomlott egy társadalmi rendszer, ez alatt teljesen leamortizáltak egy gazdaságot és társadalmat, és a mai napig csak újra csak a regisztrációt hallom. Szent György Albert 1937-ben itt Magyarországon kapott Nobel-díjat, és Szent György Albert azt mondja, egy kutató, ahhoz, hogy egy választ meg tudjon válaszolni, egy jó kérdést kell feltennie. Ugyanis egy jó kérdésben benne van félig a válasz. Az az érzés, ami az előadók folyamatosan mellé beszéltek a mai este során, elnézést a kritikáért, nem jó kérdést tettek fel, és nem jó válaszokat adtak. Ezt arra tanúsítom, hogy az MSZNPKB Társadalomtudományi Intézetének, a ma Politológiai Intézetnek nevezett tanulmányait olvassam 83 óta, ahol a jeles előadók írták a tanulmányokat, akkor is a szegénységről, meg a társadalmi problémákról. Ugyanazokat a válaszokat hallom, amit 83, 84, 85-ben hallottam, és ugyanúgy szétesett a társadalom, és nem tudják ma sem megoldani. Az én kérdésem a következő. A jeles kutatói mikor fogják más aspektusban megközelíteni a szegénység és a társadalom problémáját? Nem gazdasági, nem társadalmi oldal, emberi oldal, egyszer homo, íme az ember, mondta Jézus. Kettő. Petőfi azt mondta, hogy szabadság, szeretet, vagy szerelem. Kettő kell nekem. Jézus azért jött 2000 évvel ezelőtt, hogy a szeretetre tanítsa meg az embereket. Elnézést, hogy a Bibliát idézem. És kiverte a kufárokat a templomból. Ma a globalizációban újra kufárok verik szét az emberi társadalmat, az emberi civilizációt. Mikor veszik már észre a szociológus urak, hogy nem a gazdaságban és nem a társadalomban van a probléma? Magában az emberben és abban, hogy kihalt a szeretet. Tessék már egyszer a szociológiai vizsgálat középpontjába állítani, hogy mennyit profitálna az ország gazdasága és a társadalma, hogyha újra helyreállna a szeretet az országba. Most csak gyűlöletet látok és egymás megalázását.
egymásnak kuszított osztályok vannak, cigányok és magyarok, zsidók és magyarok, és nem tudom micsoda, 6 különböző párt mondja magáért, és csak arra vannak felesküdve, hogy hogyan tudják egymásnak kuszítani a magyar társadalmat. Ez a egymásnak kusztás folyik, és gyűlöletkeltés 20 év óta. Ez alatt félgyarmati perifériára került az ország. Tessék már egyszer észrevenni, hogy addig, amíg az országban nincs szeretet, és nem tudjuk visszatáplálni a szeretet energiát, teljesen mindegy, hogy mennyi pénzt öntünk ebbe a társadalomba. Tessék már a szociológiai vizsgálat közepébe állítani azt, hogy a szegénységből a kiút nem csak a dolgok szeretetét jelenti materiálisan megfoghatóan, hanem posztmateriális értékeknek a középpontba állítása. Társadalmi tőkéről szaval itt minden Nobel-díjas. Szociológusok állandóan társadalmi tőkéről beszélnek, de nem tudják, hogy hogy működik. Nem tudják, hogy működik a bizalom és a szeretet ebbe az országba. Kiveszett a bizalom az elmúlt 20 évben, kiveszett a szeretet. Szétverték a működő közösségeket. Nincsen ma olyan egyesület, hogy működő közösség, amiben az ember szívesen bemenne, és érezne azt, hogy a szeretet melege ott van. Ne haragudjanak. Nem érzem jól magam ebbe az előadáshozatban, mert úgy érzem, hogy mellébeszélés volt. Minden jó. Na hát, tessék megszervezni a társadalmat, és elzavarni ezt a politikai elitet, már itt tanácsolták az asztal mellett, fiatalok. Tessék megszervezni a közösségeket, a szeretet erejét sokszorosára növelni. De ki? Ki a felelős ezért? Ki tudja sokszorosára növelni a szeretet erejét egy társadalomban? Tudtok ti erre választ adni? Ferenc. Nem is akarok én erre válaszolni. Én azt gondolom, hogy egy társadalom működésének nagyon sok dimenziója van. Van egy értékdimenzió is, meg az emberek együttélésének egy olyan étosza, amit itt említett az úr, amit a magam részéről jelentésnek tartok ugyan, de nem gondolom, hogy ezzel magával meg lehet oldani mindent. Tehát egy társadalom normális működésének nagyon sokféle összefüggése és dimenziója van, és mindegyiknek megvan a maga szerepe és jelentősége a saját helyén. Úgyhogy amikor ő azt mondja, hogy nem materiális, meg ilyen olyan dolgokról kellene beszélni, mert ez mellébeszélés, hanem a szeretetről, akkor mondjuk én ezt a magam részéről nem osztom ugyan, de úgy gondolom, hogy hát erről is kell tulajdonképpen beszélni, meg a másik dologról is, mert ugye itt a társadalmi kohézió az nem áll helyre csak nyilvánvalóan materiális alapon, hanem egy olyan étosznak a kialakításáról, vagy kialakulásáról is szó van, amelyben a társadalmi szolidaritás, összetartozás, érzés, ő a szeretet kifejezést említi, az egy rendkívül soft fogalom, ugye, ami hát nagyon különböző tartalmakkal telíthető, de mindesetre pozitív társadalmi érzések, a társadalmi összetartozásnak van egy szimbolikus szférája, a szimbolikus világ, és ezt valóban nem szabad elhanyagolni, de nem hiszem, hogy a hazai szociológusok azok, akik ezt a szimbolikus szférát annyira rombolják, hogy elhanyagolják, hanem inkább arról van szó, hogy egy olyan társadalom, amelyben ekkorák a megélhetési problémák, a kiszorító verseny érvényesül, az egoizmusnak rengeteg sok motivációja van, motiváló ereje van, az egyének a saját problémáiknak a megoldását egyéni úton keresik elsősorban, és nem közösségi tevékenység keretei között, ott kialakul egy olyan magatartás, beállítódás, meg gondolkodásmód, meg étosz, amely a közösségi társadalom értékeit nem tudja se megőrizni, se pedig megújítani, és nem tudja bekapcsolni a társadalmi erőforrás készletbe. Ennek megfelelően tehát, amit erről a szféráról mondott, az szerintem teljesen helytálló, csak mondjuk talán azt a vehemenciát nem nagyon értem, hogy ezt miért kell ennyire szembeállítani más megközelítésekkel. Jó, köszönöm szépen, akkor kedves vendégeink, ennyi volt ma.
kaptunk néhány tanácsot, tessék élni vele. Szervezzék meg magukat, és zavarják el ezt a politikai elitet, mert nem lesz szabadabb, boldogabb, fenntarthatóbb társadalom, nem jövünk ki a gödörből, ha nem leszünk aktívabbak mindannyian. Köszönöm vendégeinknek is, hogy itt voltak, és legközelebb is várjuk az érdeklődőket. Viszont hallás, viszont látás.